Tavaly 9-en, idén 18-an jelentkeztek a Komáromi Erődök Barátainak Egyesülete Ültess fát gyermekedért, Komáromért felhívására. Egy ligetet szeretnének létrehozni padokkal, hogy a családok minél többször ellátogassanak erre a helyre, és gyönyörködjenek a fákban. Rettentően boldog vagyok, és nagyon büszke vagyok a komáromiakra, hogy ennek a felhívásnak eleget tettek, és hogy ilyen nagyon sokan eljöttek. Legfőképpen pedig azért örülök, mert nagyon sok kisgyereket hoztak magukkal, és a gyerekek vidáman játszanak, élvezik azt, hogy ők most itt lehetnek. Remélem, hogy máskor is eljönnek a családok az erődbe. A faültetők egy-egy műanyag lapocskát kapnak, amire mindenki azt ír, amit szeretne. Van, aki a gyermeke nevét, van, aki egy idézetet, vagy a család nevét. Ezeket egy betonlapon helyezik majd el, amit beültetnek a földbe. Ennek időpontja a péknapok alkalmával lesz. Komárom polgármestere tavaly és idén is részt vett a faültetésen. Tavaly a Máltai Szeretett Szolgálat faültetésénél segítkeztünk, idén pedig a Szivárványvoda 2 fáját ültettük el, abban működtünk közre. Én annak örülök, hogy ősszel 9-en, most pedig 18-an vettek már részt ezen a faültetésen, és ami a legfontosabb, hogy még több gyerek volt kint ezen a rendezvényen. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy az Erődbarátok Egyesülete felkarolta és kitalálta ezt a rendezvényt, hogy ültess fákat a gyermekekért, és én abban bízom majd, hogy most ez a néhány tucat fa, ez majd egy erdővé fog varázsolódni nem sokára, hiszen 120 gyerek született Komáromban 2011-ben, és sajnos 143-an haltak meg, tehát az látható, hogy minél több gyereknek kellene születni Komáromban ahhoz, hogy itt egy liget lehessen, egy erdő lehessen, és én abban bízom, hogy ez hamarosan meg fog valósulni. Miért tartottad fontosnak, hogy kigyertek ide és elültessétek ezt a fát? Egy nagyon jó ötletnek tartottuk ezt az egész rendezvényt. Igazából kisfiunk most lesz majd 1,5 éves, és szerettünk volna valami maradandót igazából, hogy köthessük magunkat mondjuk ehhez a szép erődhöz, és egyben a kisfiunkra is tudjunk gondolni mindig majd jövőben, és hát szeretnénk, hogyha ez a fa fölnőne, és sokáig ide kijárhatnánk. A szervezők arra kérték a családokat, hogy kísérjék figyelemmel a fa fejlődését, nyáron pedig locsolják meg. A következő faültetés ősszel lesz.